és üdvözlök itt mindenkit, ez lesz még meghallgatom pénteki adással. Nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit. Újra itt egy pénteki adással. Szevasztok, skacok. Tudom, mostanában nem tettem ki annyi podcast videót TikTokra, de próbálok nektek minél több és minél értékesebb podcastet gyártani. Meg hát nekem is most eléggé sok mindenem van, úgy az élettel, főleg, hogy mindjárt itt van a továbbtanulás, szóval remélem ezt elnézitek én velem, mivel most egy eléggé úgymond nehéz döntés áll előttem, hogy hova is szeretnék menni február 15-ig, szóval lehet, hogy mostanában egy kicsit kevesebb TikTok, vagy akár egy-két podcast kihagyás is lesz, mivel hogy próbálok inkább arra összpontosítani, meg hogy az érettségim normálisan sikerüljön, szóval erre egy elnézést szeretnék kérni, hogyha valakit ez fölzaklat, de addig is hallgassátok meg ezt a Behind the Scene nevezetű podcastemet, ahol lényegében csak arról szeretnék majd ma beszélni, hogy én hogyan is csinálom ezeket a podcasteket, mivel hogyha valakit érdekelne, hogy elkezdeni a sajátját, vagy tényleg bármilyen olyan technikai dolog van, amit nem ért, akkor itt van ez a videó, vagy a podcast, attól függ, hogy nézed. YouTube-on nézed, akkor videóban, hogyha meg csak hallgatod Spotify-on, akkor pedig hang által. Szóval, írjátok le nyugodtan kommentbe, hogy van-e valami tervetek a hétvégére, még mielőtt így belekezdenénk a nagy témázgatásokba, nyugodtan írjátok le, hogy lesz-e valami a hétvégére, hogy telt a hetetek, volt-e valami izgalmas a munkában, valami izgalmas a suliban, bármi, nyugodtan írjátok csak le kommentbe. Na de, kezdjünk bele a mai napi témánkba, mint ahogy említettem, az a Behind the Scene lesz, mivel csak el szeretném úgy nagy vonalakban mondani, hogy mi is van, meg hogy mit is használok, és hogy tényleg milyen szoftvereket használok, milyen hardveres dolgokat használok, mivel van mi összekötve, hogyan működik, hogyan rakok ki egy podcastet, hogyan írok scriptet, hogyan csinálok, stb. Szóval remélem értékelni fogjátok. Kezdjük szerintem a hardveres témával. Őszintén, ami felveszem a podcastet, az egy rendes asztali gép, amiben van egy Ryzen 7 2700-as és egy RX 580-as. Meg azt hiszem 500 giga SSD talán, vagy 1 terabyte SSD és 2 terabyte HDD, és körülbelül ennyit kell tudni a PC-ről, meg 16 giga RAM, ami amúgy eléggé drága, én nem régiben néztem, DDR4-es. Ez maga a számítógép, ez lenne maga a számítógép, amin próbálok futtatni nagyon sok mindent. Amúgy ahhoz képest, hogy milyen régi alkatrészek vannak benne, ahhoz képest szerintem nagyon jó kis képezet. Úgy körülbelül ennyit a gépről. A monitorról, azt nem is tudom a pontos modelljét, mivel Marketplace-ről lett véve, de gyorsan meg is nézem géphez. Ethernet nem, de ez egy HP monitor, ami itt van rendszer, kijelző. Jó. Hát én most itt nem látom hirtelen a modelljét. Azt tudom, hogy nagyon rossz a felbontása, mivel 1920x1200-as, tehát nem Full HD-nál egy kicsit szélesebb. Vagy mondjam, hogy szélesebb. 1900 hosszú, és egy kicsit magasabb maga a kép, szóval pont nem jó általában, na mindegy. De mondom, egy HP kijelző van benne. Most őszintén, HP E243i, egy 60 Hz-es monitor. Őszintén nekem nem kell több ilyen dolgokra. Amivel fölveszem, mikrofon tartó, amit hallhattok is, az a konkrétan legolcsó, amit találtam, működik, megcsinálja, amit meg kell, tudom mozgatni, úgy, ahogy akarom. Kábel, ProL kábelt használok általában mindenhez. ProL kábel, egy 3 méteres ProL kábellel van összekötve a mikrofonom, ami nem más, mint egy Fifine AM8-as. Körülbelül olyan 40 000 forint környéken most, azt hiszem, gyorsan rácsekkolok erre is, de mondom pontosan AM8-as, hát már nem gyártják, de legutoljára 28 000 forint volt, most is 30 000 forint környéke ez a mikrofon, de világos vagyok, oké, ezt gyorsan be is zárjuk. Olyan 30 000 forint környéke ez a mikrofon, szerintem eléggé jó, és hát halljátok, bár mondjuk a hangom az általában elkúzó van, ez már szoftveres rész. Hardveres részről velem szembe a monitor alatt van egy hangkártya, ami direkt podcastekre van kitalálva, a 2 csatornás, 2 bementes, az a neve, hogy Focusrite Vocaster 2, és ennek pont ez a lényege, hogy van egy host, meg egy guest, van egy házigazda és egy vendég, és például, hogyha megnéztétek a régebbi podcastjaimet, ott is egy ilyen, vagy pontosan ezzel a csodával voltak fölvéve. De a jövőben, mivel megkésik a kis mikrofonom a szállítással, mivel márciusban jön meg sajnos, így egy kicsit tolni kellett minden időpontot. Így hát a közös beszélgetések egy kicsit később fognak megvalósulni, de ne aggódjatok, meg lesznek, nem kell aggódni, és nyáron megpróbálok tényleg minél extrább videókat föltenni, mivel ott jobban rá fogok érni, mert akkor már lehet
sőt, biztos, hogy eldöntöttem, hogy hova szeretnék menni tovább tanulni, mert mondom, február 15-ig kell eldöntenem. Ez már saját problematika. Hangkártya, Vocaster 2. Hardware-esen azt hiszem talán ennyi. Van itt egy óra fönn nekem, van egy ring light, még hardware-esnek. Egy ring light az világítja egyik oldalról a pofámat, bár szeretnék még egyet, hogy mindkét oldalról meg legyen világítva. A kamera az egy, mindjárt mondom, őszintén itt van PCLM1E. Egy nagyon széles látú kamera, amúgy itt van fönt nekem a monitoromnak a bal felső sarkában, meg van fordítva a kép, így szerintem jobban néz ki amúgy. Le van croppolva, ne lássatok annyit, de úgy nagyon jó kis kamera, 1080p 30 fps-be vesz föl, de szeretnék venni majd hoppá, még nagyon világos vagyok. Ezt a Holyland lírát nemrégiben jött ki, 61 000 forint, 4K 60 FPS-ben tud azt hiszem fölvenni, hogy hívják ott, de azért gyorsan lecsekkoljuk. Holyland líra. Aha, remélem ez is olyan fehér lesz, és kivilágítja a szememet. Istenem. Jó. 4K 30 FPS, bocsánat, de én már azzal is nagyon meg lennék elégedve, az is 4K és nem 1080p, és valószínűleg jobb a képminősége is, szóval szerintem az lesz a következő fejlesztés majd. És hardware-esen most már szerintem tényleg ennyi, még talán annyi, hogy itt van egy laptop mellettem általában, ezen vannak a DJ-s cuccaim, meg ezen szoktam általában YouTube videókat is nézegetni. Ott fönn, nem tudom mennyire látszik, ott van még fönn 2 darab, hogy hívják, hangszóró, passzív hangszórók, és őszintén tényleg hardware-esen ennyi, több dolog az nincsen. Szoftveres dolgok. Térjünk át a szoftveres dolgokra. Magához a podcasthez őszintén 3 dolgot szoktam használni, hát talán 4-et. Van a Vocasternek egy ilyen beállítás része, bár én most meg ki szoktam kapcsolni mindent, mivel mindent utómunkával csinálok, meg elkúzást is, meg hasonlóakat is, szóval azt nem nagyon használom, de a 3 alkalmazás, amit használok, az OBS Studio, azzal veszem fel magát a videót, és a kamerának a hangját. Audacity, ami egyszerre megy, az veszi föl a Vocasternek a hangját, és DaVinci Resolve-nak az ingyenes verzióját, és ott rakom össze a 2 sávot. Szóval ezt úgy képzeljétek el, hogy fölveszem, most is egyszerre fut a 2 program, tehát az OBS és a Audacity egyszerre futnak, és amikor végzek, akkor megállítom mindkettőt, betöltöm szépen a DaVinci Resolve-ot, és miután betöltöttem a DaVinci Resolve-ot, behúzom a OBS által készített fájlt, annak van egy hangja, körülbelül fölveszi azt, amit beszélek, és az elég neki, hogy a Audacity is rendes szöveget alá tudja tenni, hogy én beszélek ti nektek. És konkrétan így megvan az, hogy beszélek, és egy nagyon jó minőségbe kapjátok vissza. Mivel ezt azért csináltam így, mert így egyszerűbb kiexportálnom, hogy hívják be, külön fájlba az egészet, és hogyha nekem csak a podcastes fájl kell, akkor nem kell az a szórakoznom, hogy még DaVinci-ba azt rendesen szélveszem, meg hasonlóak, szóval nekem ez jött be a legjobban, meg tudtam ma sokkal jobb hangminőségben is, mivel hogyha OBS felvételt használok, akkor 192 kilobit per szekundummal veszi föl, de hogyha viszont Audacity-vel, akkor meg 320 kilobit per szekundummal, és ez egy sokkal jobb hangminőséghez vezet, és ez így a legjobb szerintem. Meg WAV fájlba, WAV fájlba veszi föl, és szoftverügyileg ezt a 3 szoftvert használom, mint hogy már az előbb említettem, és esetleg ilyen, mi azok a neve? Weboldalakat tudnék mondogatni, ma megint szép fehér vagyok. Weboldalakat tudok mondogatni, amiket nagyon sűrűn szoktam használni. Hát alapból van a Spotify-nak a Creators-je, ahol tudom nézni a Spotify adatokat, ez is szép fehér amúgy, ott tudom nézni a Spotify adatokat, hogy hányan hallgattátok, meg hasonlóak, meg a kommenteket, hogyha van, bár még szerintem soha életemben nem kaptam egy kommentet, mostanában eléggé kevesen hallgatják Spotify-on a podcastjaimet, szóval most egy kicsit szomorú is vagyok emiatt. Aztán van az Apple Podcastnek a témája, ott nagyon sok mindenhez kell bejelentkezni. Az e-mailt szoktam használni, meg hát a YouTube-ra teszem ki általában a videókat, meg van egy ilyen vagy weboldal, aminek az a neve, hogy WeTransfer. Ez van telefonra is, és ha letöltöd, és elküldöd úgymond saját e-mail címedre, mondjuk számítógépről saját e-mail címedre, akkor telefonról le tudod azt szedni, le tudod tölteni, és konkrétan azt hiszem 3 GB-ig tudsz nagyobb fájlokat átküldözgetni. Szóval az is egy nagyon jó kis funkció
integrációnak mondható. Mit szoktam még használni? Ha nagyon nincsen ötletem, akkor őszintén is szoktam ChatGPT-t használni. Most ezt a témát, mint ahogy láthatjátok, ezt teljes mértékben magamtól próbálom összerakni, itt magamtól próbálom összeszenvedni, és néha használom azt is, már őszintén ki nem használja. Ki nem használ mostanság ChatGPT-t. Tudom, volt már erről is szó másik podcastben, de hát őszintén tényleg ki nem használja. Más úgy esetleg a pluginokról beszélhetek, mert mostanában elkezdtem úgy saját verziókat csinálgatni zenékből, bár kicsi sikerrel, egy FL Studio-val, vagy Lunával, és ahhoz van egy-kettő pluginom, azokat szerintem senkit nem érdekelnek őszintén, de van egy pár darab vokál, szeretnék 2 darab Waves plugint is megvenni, egyik egy pitch korrektor lenne, a másik meg egy olyan ilyen hang removal lenne, egy Clarity VX, amivel, hogyha mondjuk elmegyek egy személlyel podcastet gyártani ki a vadonba, akkor ki tudom venni a háttérzajokat, tehát ilyenre jó ez esetleg, meg reverbök vannak, de-esszerök vannak, de körülbelül úgy tudom mondani, hogy ennyi. A DaVinci Resolve-ban még annyit mondok el nektek, hogy van ott nagyon sok mindent lehet csinálni, szerintem az egyik legjobb vágós szoftver, hogyha meg tudod normálisan csinálni, vagy hogy mondjam, normálisan tudod használni, tehát van hozzá képességet, hogy csinálj vele valami tényleg fantasztikusat, mivel ezt a szoftvert használják amúgy a Hollywoodba is, hogy megvágjanak egy videót, vagy nem videót, filmet, és a hang tabnél szoktam elkúzni, ott szokott úgymond mi az? Hogy hívják már? Ott szoktam magát a hangomat elkúzni. De-essert is teszek rá, ami a sebetűket kicsit nem teszi annyira élessé a hangodat neki. Kiegyenlíti a hangomat, ne legyek túl hangos, ne legyek túl halk. Azt is megcsinálja, és EQ, kompresszor egy pici van rajta. És meg lecsapja, hogyha nagyon nagy a csend. Tehát ott nem hallotok semmit általában, hogyha csend van, bár azokat ki szoktam elővagdosni. Ott úgy szoktam, hogy miután össze van rakva a 2 úgymond videó és a hang, utána én csak minden 9 frame-nél kisebb és 25 decibelnél halkabb részt kivágok, és cross-audiózom őket. Így úgymond egy eléggé folytonos. Azt néztem, hogy 9 frame az arany középút, ahol, hogy mondjam, nem lesz annyira, ezt nem tudom elmondani neked, nem lesz annyira robot, hogy minden szónál vág egyet. Az olyan egész természetesnek mondható. Kivágja be azokat a meg hasonlókat, valószínűleg ezt se fogjátok hallani, ahogy én most egy nagy levegőt vettem, de kivágja az ilyen részeket, és őszintén ennyit szoktam csinálni, és körülbelül szerintem elmondtam minden hardveres, szoftveres és weblapos dolgot, amit el kellett mondanom, mivel őszintén több nincs, játszani mostanában nem nagyon szoktam, mivel nincs rá időm, energiám, semmi szabadidőm nincsen, ezt a podcastet is sajnos elég későn kellett fölvenni, és szóval köszönöm szépen, hogy meghallgattátok, remélem érdekelt azért egy pár embert az, hogy milyen úgymond a setup, milyen hardveres, szoftveres vagy weblapos dolgokat használok. Hogyha bármivel kapcsolatban van valamilyen kérdésetek, hogy mondjuk bármi, konkrétan tényleg bármit tudok mondani, hogy miért ezt a kamerát használod, miért nem veszel egy másik ring lightot, miért van egy óra itt fönt, vagy miért ez a mikrofon van, stb. Tehát, hogy bármire jöhet nyugodtan kérdés, kommentbe, amíg véletlen nem követtél volna be, akkor nyugodtan kövessél be, lájkold a videót, hogy miért sikerüljön egy kicsit az algoritmust föntebb nyomni, hogy egy kicsit többen láthassák, és ne kelljen fizetnem reklámokért TikTokon, szóval remélem tetszett ez a mai videó és podcast is, mivel jövő hétre nem tudom, hogy tudok-e kitenni 2 podcastet, mivel péntek, csütörtök, péntek, szombaton és vasárnap is van dolgom, sőt lehet szerdán is, így hát nem biztos, hogy mind a 2-t kibírom tenni, de azért megpróbálok legalább kedre valamilyen podcastet nektek összehozni. Szóval köszönöm szépen, hogy itt voltatok, kövessetek be, hogyha még nem tettétek meg, mindenhol, ahol csak lehet, mert mindenféle segítség nagyon sokat számít, és a következő podcastig, ha véletlenül nem találkoznánk, akkor nagyon szép hétvégét, és nagyon szép hétkezdést a hétfőhöz. És a következő epizódig, ami kedden fog kijönni, adios!